És ez itt ilyen futtató? Vagy... Hát, ja, meg itt szokott lenni ilyen városi rendezvények. Hogy voltunk futni. Nem nyit ki többet? Ezt mondtam, hogy írják, mert már egy volt. És miket lehetett itt kapni? Hát ez egy bár Étel, itel? volt étel, ital. Ja, itt látom kiírva. Grill, hack. Hát volt. Izé is, vegafaja is. Nem rossz egyébként. Volt egy bazi nagy vihar valamikor ilyen augusztus 20-a körül. Kicsavarta a fákat. Hát látjuk. Ott fent is. Tehát itt rádölt a villanyvezetékre is, beszakított itt az egyik háznak a kerítését. Hát meg itt végig. Hát itt már azért egész jól eltakarították. De hát egész Dunakeszi feléig végigment a viharat, végig az egész a főút mellett is halad, annyit kidőlt. Volt egy rendes ilyen gyárépület, az betonkerítését is ott többen átszakította. Maradj itt, Duna, maradj itt! Amúgy bemenne? Ki tudja. Na gyere föl! Gyere! Legel. Fúj! Gyerünk fel! Gyerünk! Duna! Gyere! Mentát érzek. Vagy valamit összerágott. Na jó. Hát csak kíváncsi voltam a tóra, mert hogy végül is tök jó kis hely. nincs benne teknős. Mert ott az a bedőlt fa. Ott megy a sikló, nézd meg. Aha. Pici sikló, láttad? Kis, igen. Elbújt. Kis gírnyó volt. Igen, láttam. Biztos, hogy van benne valami, nem tudom, mi van benne. Nem, majd megkapod. Na, elég. Milyeneket ugrott? A karikáját akarja. De ugrott is, láttam. Ugrott, érte. Ezt mivel rögzítetted? Hát ugyanegy. Ja, igen, egy olyannal, ami... Én hagytam azt a fejet. Akkor visszaadom. Ezért kérdeztem. Jó, ott a naphal. Látod, naphal biztos, hogy van benne. Hol van? Itt vannak a szélén. Ja, látom, aha. Ez egy csomó helyen van már szerintem. Hát És az zavardják az ikreit, a gázló madarak is. Biztos van benne más is. ez ilyen észak-amerikai cucc. A harcsi is van benne. Lehet. És mindenhol bevisszak a madarak. Még ez össze van kötve a Dunával valahogy talán. Vízisikló. Vízisikló. Ott van oldalt rajta, tudod, két oldalt az a világos sáv, ilyen aha, félhold forma. Gyere ki. Azt hittem kimegy az ágra. Nem. De már második sikló, úgyhogy biztos van benne pár.
Valaki itt hagyott egy Na vagy ki tudjuk dobni. Hunoil Trading Kft. Ja. Vigyázz, mert ragad. Gyerünk, futás! Na ne szívassál! Na ez ott van. Hát most milyen messzire eldobtam, Luna? Luna! Vagy jó! Került ki ezt a fatörzsöt, és itt nincsen rá. Itt végig. Lerúgtam valami követ. Fúj, fúj, fúj! Hallod? Kicsit meg kell álljunk. Mert lerúgtam egy... Beékelődött alá. Meg ott látom, hogy el is tört a körmöd. Hát meg igen. Ez itt... Na.
Ez van nálam. Nem adom még oda. Még várj egy kicsit. Szétázott. Nem fújt. Megpiszkáltad a dögöt? Hát nem volt. Fúj. Mondjuk ez jobb, mint hogyha így csak úgy raknának tüzet, mint mondjuk ott. Így. Hát ott szokott lenni bent a DJ pult kb. A két fa között. Ja, értem. És akkor így ez a tánc is figyel. Teljesen jó. Aha. Ott szoktak ilyen kis bárt csinálni, itt oldalt.
De nem dobod itt be neki? Itt bedobod? Bedobnám neki is. Gyerünk, na, gyerünk! Gyere, be tudsz jönni érted, de gyere! Gyerünk! Ne, ugrálunk! Valaki itt hagytad, ez női, nem? Aha. Női papucs. Az se szereti, ott nagyon halad. Nem baj, majd kisodorja, és akkor kijön. Ja, amúgy tud úszni, minden, meg szeret. Ja, látom, hogy szerintem. Most nagyon szeles volt, nem tudom, most fázott. Most elkezdve nem tudjuk úszni, aztán nem volt. Nagyobb ez a mi alatt, labdás is sem oda kell tenni. Azt is, hogy vannak, hogy tavaly amúgy el is megint mellé nyárt, hogy meg tudjuk hozni. De úgy tanítottad, vagy nagyon rosszul erre? Nem, alapból. Bement egyszer jön Szántából, és amúgy rájött tud úszni. Még annyi vettem neki, van egy ilyen úszó mellé, amúgy kutyáknak, azzal jobban szeret úszni azért. Az ad neki egy ilyen, meg jó fönt is tartja, de nem jön annyi vizet. De a vízpartjára bedobhatod a kemet. Na, kicsit. De hideg. Tedd le. A süllő az lent van mélyen, harcsa az nem, úgy szintén. Ali, sziasztok! Yeah, like this, like very much happy now. Mi az? Mit tudom én, ilyesmi. A szemeteket kaptam. Ez lehet, hogy ilyen kempingbútor. Mindenki elviszük ide. Ja. Kutya szaroszacskó van. Azt én úgy tudják tervezni. Igen, ezt én sem értem. Bóni, hogy mi van fogolgozták.
Sziasztok! Sziasztok! Állj meg! Állj meg! Oj, meg! Ugyanolyan, mint idefelé? És vigyázzok, hogy ne rúgjam le megint az egyik. Itt igen, de az bent volt ott valahol a parton, a vízben. Nekem azért. Cső! Ne félj Brunától, hát ismered! Persze, szevasztok. Szevasz! Cső. Bruna! Szevasz. Ne ugráljál föl! Nem! Hogy játszani akar veled, megörülök neked. Persze, nem kell tőle félni. Tiéd a bringa. Aha, ja. Ez elég jó. Igen, ezzel nyomatom a lányoknak. Miért most megyünk ki egy kicsit, aztán én is hazaviszem őket, aztán megyek be. Nem, Bruna nem ugat. Ti mikor kezdtek? 10. És utána ti vagytok végig ott lenn a terembe? A kis terembe. De meddig ilyen 3-ig megy a busz? Hát szó, 2-3. 2-3. Aha. Jössz? Persze, ha Magasabb a víz, mint tegnap. Tiszta masszat vagy. eszletettek. Meg cseresznyét. Mi? Igen? Igen. Mi szemetet szedtünk a túloldalt. Ja. Igen, ilyen kemping cucc maradványok, de Meddig ér a érdekes. víz? Térdig? Hát így, attól függ milyen magas vagy, neki bokáig. King Kongnak bokáig. De nekem azért föl kellett így tűrni. Ledobom. Ja, most mondtam jött, mi tegnap volt? Na mondjad, Pont beszéltünk rólad, meg hogy kell menteni segít. egyszer hívtál ide bulizni, de hogy nem tudtam akkor jönni, úgyhogy én még nem Jaj, voltam hagyjad itt. már urat, ismerkedni akarnak, gyere! Jaj, jaj, Hagyj Jaj, számoljon jaj. már meg! Megkalapja a feneket! jaj, jaj. Jaj, jaj. Jaj, te De nem. mennyit játszottatok kempen vele? Persze, hát ne viccelj már. Itt most is játszottak. Azért ugat, mert nem, itt van a játék, és nem adom neki oda. Nem adod neki Joda? Nem adom neki oda. Joda. Jó van, menjetek. Jó van, oké. Jó strandolás. Akkor este. Este Tadika, szevasztok. Alihó. Most egy csomó kutyás lett itt. Nézd meg. Mehet, fussam. Megint. Hagyjál békén. Nézzük, ott várt téged. Menj, futás! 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 Fussál! Futti, futti. Fussál egyetlen! Szia! Mentek egyből?
Gyere, futás! Hát másmerre indultál. Lizi! Lizi! Azt mondja, hé! Gyere, futás! Futás! Hova, gyerünk! Gyerünk, futás! Futás! Gyerünk, gyerünk! Kunyolszottak úgy. Nézd meg, biztos meg van nyírva, le van nyírva szőre. Futás arra le! Futás! Gyertek erre! Itt hogy vettem neki egy izét, egy ilyen kutyákat 2500 forintot, egy ilyen vízi mellényt. Igen? És nagyon megszerettem, meg tök hogy volt a hullám, meg voltam meg kétszer tengernél. És annyira megszeretett, annyira biztonsággal mert benne úszni már. Aha. Én amúgy ezt tudom ajánlani nagyobb testőknek is. Lizi! Gyere! Vagy legalább jól fenntartja a vízen. Neki az is a baj, hogy ilyen kicsi a nyaka. Mekkorákat ugrik, nézd meg. Nehezebben tudjuk a víz feltartani, mint az apport valamit, hogy szépen. Hát ennek meg a papja vízikutya útkod. Hát igen. Akár tudhatna úszni is. De biztos, hogy tud úszni amúgy. Biztos, mert a tesója, azok már... Ő sem volt, hogy kellett neki azért elején egy kis idő, míg így... Azt ő is láttam a mert hogy bemerre menni. Testvére azok már úsznak, mert ugye egyik tóparton lakik, Hát jó, akkor az úgy egyszerű. másikon meg sokat járnak vízhez. Most már neki sem volt ma kedve úszni, hát nem tudom, fújt nagyon a szél. Pedig amúgy valamikor meg ki se akar jönni. Még hideg volt szerintem azért. Nem. Kicsit. 8 hónapos. Milyen jó színe van. Tudom, le van nyírva most így nyárira. Hát milyen hosszú amúgy a szőr? Hát figyelj, Azért biztos rájön egy ennyi, nem? a fejétől még hosszabb volt sokkal. Aha. Ugye ez az első, nem az első. Neki is a szőre van, hanem neki is ilyen haja, nem? Igen, nem hullik a szőre, tehát egy áldott jó bent a házba. Eszébe sincs szőrt hullatni. Az anyja az egy mudi, az apja meg ez a portugál lizi, de az apjának a génjeit érdekelte, az arra hasonlít. Aha. Lizi, hova? De az mi egyébként? Ott áll lesz, azt hiszem. Hát itt volt a régi Dürer. Igen, tudom, egyszer voltunk itt. Az is valami tilosos ilyen dábbuli volt. Simán itt volt tilos maraton, volt itt sokszor, meg mi is csináltunk itt, még a Nagy Szandal is, itt elég sok. Itt volt Channel One, a Santiszel, a Junior Roy, a Sabessa, a Szisztábessa, sok mindenkit hívtunk ide. Ennyi maradt meg a régi Dürerről, ez egy fal. Ez ennyi. Szállítottam ki párszor pizzástól, itt van valami, vagy volt ilyen szuterén pizzéria. Már nem tudom. Lehet, hogy már nincs meg, mert ezek ilyen... Ezt tényleg valószínűleg csinálják.
Próbálsz ebbe parkolni? Csomó helyről kinyitották az ilyen izéket, dízeleket, az ilyen szarokat. De viszont tényleg úgy támogatták meg, hogy érted, hogy mindenkinek elérhető vált a városban, hogy lecserélje a Már az elektromos robogó vagy roller? Vagy nem, mindegy? Robogó. Aha. Biztos roller is van, de inkább viszont kínálják, inkább az a robogós. Az Állatorvosi. Igen. Amennyit tudok, azt szeretné, ha így a kutyával így kint tölteni, vagy így jó helyekre menni, amennyit csak lehet. Igaz. Utazás meg nem nagyon költeni, nem megyek el mert ilyen nyaralni úgy, hogy mit tudom én, Tájföldön, meg nem megyek el sehol, nem költök el, nem megyek a Balatonra se, nem megyek sehol. Legalább erre akkor költök, hogy kimegyek a kutyával. Ja, itt a teleki. Pont itt a fogász. Ja. Jövünk hónap. Mindig van egy cirkusz. Inkább több.
És sose volt befejezve? Hát ja, gácsó volt adva. És ha javításon azt azért megcsinálja valaki? Milyen javításra? Hát mit tudom én, ez így szétmálik Ó, akkor. basszus, várjál. Ja, az üveg még mindig itt van? Menjünk arra akkor. Most nem fogom fölmenni. Gyere, Luna! Egy zsiguli. Jaj. Egész jó állapotban van. Hát így ránézésre. Eredeti. Eredeti, originál. Mehetsz föl. Föl. Gyerünk, Luna, föl. Gyerünk! Menjél. Luna, gyere! Menjél. Most ott azt, hogy már kell a játékokat. Ja. Gyerünk! Rossz, jó, most azt fog kapni vele. Klettersteig. Kollega itt visszazárja. Hát, ameddig tart, szerintem ez az utolsó terem, szerintem hajnalig 2-3. Hát, megköszönöm, nem muszáj, ki tudjuk nyitni, akkor az jó. Jó, hát azt ne, azt ne. Ventali, jó van. Gyári. Ja, és itt vannak még ők is, ugye? Aha. Sziasztok! Hello. Na? Hát kicsi a kocsi. Jó fejek. Ciao. Full gripbe bejöttünk. És ide is oda beállok, az miért baj amúgy, hogy oda be? Jaj, ide nem lehet. Tudom, akár ide. Megmondta, hogy hova állhatsz, és hova nem? Nem, igazából, de hogyha ide beállok, nem tudom miért lenne baj itt.
például úgyis itt leszünk ebbe a terembe, érted? Minket? Valami elektromágnes fogja a kóddal. Ja? Itt van egy gomb. Van egy exit gomb. Na, szia. Sőt, na még jó, hogy ezért... Milyen elegáns vagy, mint egy vámpír. Milyen elegáns vagy, mint egy vámpír. Hát volt ez a filmben, tudod, macska, kusturica. Az. Megvan. Nőfan. Fölászlőtjük el, minden elég. Nagyon-nagyon akarja. Aha, ja, az úgy jobb lenne. Hozzam a saját lemezjátszót, meg gránitlapokat, mindezeket bepakolom akkor, jó? Oldalt. Meg keverőt, és hoztam saját keverőt, annyi, hogyha ide le tudjuk kötni a mikrofont, meg ő fog énekelni, akkor az szuper lenne. És igazából ennyi. Segítünk amúgy, hogy vonjátok az asztalt felállítani, vagy ilyesmi. Ja, minden. Azért vagyunk itt. Ja, hát amúgy új volt, hogy egy saját hangtudtot hozunk, csak aztán engedték. De a papájékkal így van leegyeztetve, hogy itt lesztek? Hát ez volt a terv, hogy saját hangtudtokat vagyunk. Az oda, 4 darab 12-es miért, aztán talán voltunk meg számlába. Azok is így megtiltotta. Na mindegy, de úgyis is játszottunk lesz rajta, szóval így szoktunk lenni, vagy halljuk tudod a izét a monitorokat. Hogyha megvoltatok. És mi lőn a különbségben? Technikailag nincs, én gondolkozom a papájékkal vagy valakit kell beszélni. Hát a papáik nem is lesznek, ők a szökszóban vannak. De ők intézik a... De hogy a papa itt a főnöki hangzás. Igen, meg ők akkor leegyeztetik az üzletvezetésre. Jó. Papa meg Dénes gondolom, nem? Papa Igen. És a Krisz? Nem? Krisz, hát valamelyik tilosossal beszéljétek. Én is tilosos vagyok, hát most Nekem nincs meg senkinek a számot. Krisz föl tudom hívni. Tehát technikailag megoldható, hogy ne az legyen, hogy lejön az üzlet, az hogy miért van a DJ pult a terem közepén. Mert ilyenkor szoktak más nincutságok elkövetésre kerülni, amit most szándékosan nem mondok ki, mert akkor meg fog valósulni. Szerintem akkor jön. Jó. Ez úgy jobb volt. Dolgokat. Behozom azt a nagy... azt. Nyilván nektek akarok jót, hogy ne az legyen, hogy ide viszont összerakunk mindent, legyen az üzletvezetés, és közül eddig nem nyitja ki a termet, hanem nem így lesz. Tehát, hogy jönni a végét. Szép jó estét, segítettünk? Nagyon Isten. Miben? Mi vagyunk a zenekar. Miben? Jöttünk beénekelni. Nem. Tudja valaki, hogy hol van a Béni barátom Szotyis képpel? Nem tudjátok, miről beszélni. Úgyhogy ezt beszéljétek le, hogy Van szerinted? Meg tudod kérdezni egy üzletvezetőt? Ide rak neked hát, DJ. vagy jöjjön le, beszéljétek meg, mert... Na, hogy mondom, hogy nem technikailag van vele probléma. Nyilván. Van egy koncepció, vagy mit tudom én. Vannak ilyen szabályok, amit be kell éjjel-nappal tartani, akkor is, ha tetszik, ha nem, és szoktak kijárni ellenőrizni. Nagyon sokszor van az, hogy megy a koncert, és szólnak, hogy átfogó ellenőrzésre. Az minket kvázi nem érint, csak amikor jön a tűzvédelmi és rendőr anyák kinyeit be, Ja. szépen megnézik, hogy a menekülési útvonal előtt nincsen egy dolog, szintányér vagy valami. Például a menekülési útvonal előtt odapakolunk, vagy bármi, az egy azonnali működési engedély. Közlik, hogy akkor ezt most abba lehet hagyni, föl lehet kapcsolni a villanyt, mindenki kimegy, bezár, 4 napra. Most ez nektek se jó, nekünk se jó, mert az senkinek sem jó, az persze senkinek sem jó. De szerintem azért az előírásokon belül talán. Azért mondom, hogy az, hogyha így vagy. Azért mondom, az üzletvezetés de persze, azzal, akkor onnantól kezdve nem az van, hogy persze. Tehát, hogy volt már ilyen, csak tudja arról az üzletvezetés. Nyilván.
Mit akartok, előrébb hozni egy kicsit? Nem, hogy ne itt a színpadon legyünk, mert ahogy ugrál is a színpadon lemezekkel, tehát állandóan elkezd ugrálni, én is egyet ugrálok, akkor megugrik a... Na, az annyira stabil, mint... Oszcillátor? Ja, az ilyen, ez egy ilyen hang. Pink noise, white noise. Állíts meg, légy szíves. Most nem tudunk vele gyors törvényre. Várjál? Legyél bele, nem tudunk az agyat. Nézzük meg, hogy arra működik. Melyikre mondtad, Áron, hogy oszcillátor? De most nem jön. Erre. Ja, ez? Azt kell neked lekapni, mi? Persze. Azt is. Az előjön mennyi lett bizonyább 28 Tudom, hogy hercre. kipróbáljuk zenével. Hát ez a Midas X Behringer dolog. Midas. Visszaszól az annak mindjárt. Bocsánat. Midas. Az is lehet. Midas is lehet? Hát nekem mindegy. Köszi. Tucson is tucson, bazzeg. Tucson is tucson. Összes magyar úgy A hívja. Counter-Strike meg Chain. Aztán elvíztem, és ezt fog énekelni. Éppen vagyok, kérdezz bátran. Ha vagy, most végeztél? Nem igazából én már tegnaptól végeztem, csak mivel senki nincs, mert így vannak 2-3 ember tisztán, hogy egész nap én hát állok. Én elbújtam a interakció előtt most közben. Most változom mozduljan. Ja. Fázfélkant már van. Azt előbb beállítottam, és akkor volt a szép beállítva. Jól láttam, beállt a harmadik. Jó, mindjárt megbeszéljük. Hello. Most hívott az üzletvezető. Honnan? Cseh. Ó, nincs több kérdés. Vagy lehet a Lefo mellett a... Előtt. De annál kérdeztük, hogy Ja, ő felől rendben van. Jó, oké. Nincs kérdés. rendben van, akkor Ennyit mondott, hogy megkérdezi. tőlünk technikailag lehet persze, de csak ide nem rakunk monitort, mert hogy Nem kell. Nem kell. fura is nem magyarosan. De ma azért nem is téged az üzletvezetést akartam meg. Csak ő meg engem fölhívott, hogy megoldhatjuk el. Mondom, inkább átbalgok és megkérdezem, hogy Hát nem, mi megoldhatjuk. kérdeztük az üzletvezetéstől konkrétan, Jó, hogy csak ő szabad-e. még új, tehát még Igen, ő csinált maga körül egy... Jó, Szerintem túl sokat beszélünk. csak hogy nem tudta senki a nyilván. Volt olyan tilos buli egyébként, ahol meg itt volt a Bobby Sájza itt álltak. Sok ilyen minden. Sok ilyen buli van? Sajnos olyan Én csak azt láttam. Sajnos olyan davóriás bulink is volt, hogy itt volt egy 3x2-es színpad, az teljesen el volt mondva. Na. Itt volt egy 3x2-es és elalatt. Ő ki merte mondani, amit én nem mertem előtt kimondani, hogy És akkor ott föl lett. Át kell beleszteni. Volt ilyen? Igen. Azért mondtam előbb, hogy nem mondom ki, mert még a végén felvonzom és pakolhatunk. A józanész határain belül lehet itt lenni. Figyelj csak, viszont akartam neked is mondani, meg a videós csávon, nem találkoztam, hogy senki nem fog tudni valakinek felvételni ezután. A ladánybenéseknek konkrétan az összes csatornája kiértelme használva. Jöhetsz volna, hogy adjak, de sem, nincs keverőpult a keverőállás, mint egy iPad. Ja, igen, nyomjunk egyet. Te szereted a Klub Matét? Hozzak olyat is neked? Vagy? Az nem csipált. Oké. Honnan hozod? De is kész? Aha, de honnan? Szöki backstage. Másik helyen. Ja, jó, maradok akkor pakolni. De milyen jó kis izé van itt, ez mi? Ez a helység, öltöző? Nem csinál meg valószínűleg, hogy a kettő a zenekarok. Én úgy gondolom. Na, van még valami pakolni való? Nem bepakolni valónak.
kocsival kéne elállnom. Kiállsz? Nem, de hogy ide, megpróbálok ide beállni, nem akkor valahogy itt vagyok. Igen. Megkérdezte, ez annál, hogy azt mondta, hogy igen, hanem a Holdik közül bejött, és akkor itt egy körbe jött. Mondjuk, hát, belőle aztán... És akkor színpadra felmelt a néző, vagy mi? Hát ott elvileg ott a hangcucc lett volna, de mivel ugye azt nem engedték. Mi is úgy tudtuk meg egyébként ezt a múlt hét elején, amikor már az utolsókat írtuk össze, és akkor jött egy ilyen, hogy sound system. Jó. Én azt hittem, hogy ez le lett beszélve egyébként. Ja, hogy nem működik? Nem, hanem hogy én hogy nem lehet. tudtam, hogy ez a policy, hogy nem lehet máson. Ja, igen. Hát ez egészen tegnapig úgy volt, hogy lejöhet. És akkor már Tamás már bérelt is teherautót, meg mindent, vagy ilyen furgont. És az utolsó 10, tehát egy nappal előtt, vagy tehát tegnap este írt. Ez azért vicces, mert hogy erről az már... előző években se engedték, úgyhogy nem tudom, hogy ezt honnan jött. De az másik cucc volt, tudod, az a nagy volt. Ez meg a... De itt hát meg nem a nagyságról van szó, hanem... Tök mindegy, hogy nem lehet más sound. Nem lehet más sound? Nem. Ami itt van technika, az van, és kész. És kész. De ugye ennek, tehát ez olyan, mint mondjuk egy hangszer, vagy nem tudom, tehát hogy ők így, ebbe az volna a pláne. Ez olyan, mint hogy a Szent Iványék viszik a Bozogára és többé, hogy se lehet hivatalosan más sound system meg. Aha. Ez mondjuk, jó, ebben az esetben ez nem egy... Na mindegy, nem mondok semmit, de... Ja, viszont erre a kommunikáció csak azt tudom mondani, hogy ez a múlt héten kiderült. Én direkt rákérdeztem emlékszem, közös beszélgetésben rákérdeztem, hogy akkor beszéljek a Jaffarral. Nem, majd ő beszél vele. Hát akkor ez nem történt meg. Hallod? Elvileg ez már múlt héten kiderült, hogy nem lehet itt a cucc. És én direkt rákérdeztem a Niznél, hogy akkor beszéljek vele. Nem, majd beszél vele. De hogy mi voltunk, mert mi a baj vele, azt nem tudtam megfejteni. Az, hogy nem lehet más cucc, idegen cucc nem lehet. Ez már politika. Ez az, ez konkrét. Ja, nem nyugtatok fontos mindegy, már azt mondom, hogy azt fogom. Ha nincs más, akkor én visszamegyek a bokorkának az óramba. Érezzétek jól. Köszönjük szépen. Tiétek a lemez játszol? Nem, sajátom. Azt mondom, hogy a tiétek. Igen, az övé. Sajátom. Gránitot, meg egy kis szivacskát. Squash labdát tudunk adni 8-at, ha kell. Nem szokott gázolni. A gránitlapunk az még nincs. Visszatom eddig kijutok? Én nem kint vagyok, én nagyban vagyok. Akkor ki megint kiviszem a Mikinek, hát nem mindenik. Nem, mert ezeket nem tudok. Én is van a weboldalára is. Ja. Van, de nem adom. Tudd, hogy van. Neki van mindenből. Hát milyen? MK5 van, a Blue Edition, van neki fehér-kék, van neki minden. Kék világítással, vagy Blue Star-ra. És mi, ez volt 90 rongy a karnak a javítás? Ez régen 16 000 volt, meg ilyen 14, én 17-ért vettem, most szerintem ilyen 100-120 000 forint egy ilyen kar. És ez főleg ez az MK2, ez elvileg ez az új általán. Ugye azon most újra elkezdték gyártani az MK3-at, ami... Hát de, meg MK... Hát meg amúgy a Technics gyártósoron gyártja most a Panasonic a lemezjátszót azért, hogy a maga gyártósorok is. Azért, mint a Concorde eladta a Pickup gyártósorát a Riluknak, és akkor ő irányította az új szériát, az a kicsit vastagabb. Ezt a Ria Online, ennyi. Meg a Ria, Hungária. Mi ez a Ria? Várjál. Hát az a fonó, de hogy az a fonónak a izé, de ez minek a Ria korrektor? Micsoda? Igen. Micsoda? A Ria korrektor. Ria korrektor. Oké. Érted? Ezt én nem tudtam. Ria korrektor az arra való, hogy amit
a lemezvágásnál történik, hogy így visszavesztek a mélyből, hogy megfelelő barázd, ne legyen túl széles a barázda, azt egy elektronikus korrektorral így visszahozzák. Tehát egy EQ. Érte, hát tulajdonképpen egy ilyen mély meg magas boost valahol. Ja, ide fogom rakni a kislemezes táskámat. Ugye már a magasból is beszélsz. A CD-re játszott is. Valamennyi. Na jó, cool. Elvezessen itt ezt a mikrofon. A rotary nyom föl rajta, de nagyon. Jaj, persze, hogy... Nem tudom még. Valamit van ilyen még arra. Hol még a jövőre? To Double Pest I-Fi session all night long.